képezhet úgy, ahogy akar. Nem akar. Most nem fél, elnézést kérek a nénitől. Egy kérdést szeretnék föltenni, meg a Tóni bácsinak is. Ki húgyozott a parketra? Pillanat. Igen. Éppen nézem. Igen, rendesen csillog a kő. Ki volt a tettes? Most a kamera előtt a tettes. Én húgyoztam oda? Vagy a néni? A néni? Aha. Aha. Mindjárt megvizsgáljuk. Igen. Hát itt van valami. Igen. De most miért hallgat annyira a néni? Csak nem a hallgatag ember. Paul Newman személyesen. Nézd, most nem beszél. Az előbb hogy üvöltözött? Mi? Úgy üvöltözött az előbb, mint egy vaddisznó. Gabikám! Igen. Azért vigyázzunk a figurára. Igen, a Magyar Rádiótól jöttünk. Beszéljünk erről az incidensről, hogyha lehetne. Nem lehet? Mit? Nem kell ilyen hülyének magának nézni. Mi nem néztük hülyének, csak hülyén néztünk rá. De ki pisilt oda a kőre? Én vagy a Tóni? Biztos, hogy nem. Hát de ott áll benne. Igen, dehogy nem, műsor van, Lajos bácsi, maradjál. Igen, igaza van a Tóninak. Ilyen az igazság. Égyen meg a picsába. Ferit is vett már bele, mint tanul. A Feri nincs benne. De legyen benne. Miért legyen benne? Azért, Az Irénken ő a főbűnös. Csak a Hagyja sapkáját engem békében. Miért? Nem lett főbűnös? Akkor a sapkáját... Én ismertem tömeggyilkos. Hagyjon békében. Komoly. Jó? Szerencsé, hogy lejár. Maga már nagyon sokszor Jó, de most nincs kikérdezt velem. Igen. Most már jó De helyen. nem baj. Legközelebb én fogok odahogyozni maga alá. Jó, Én most legyen ide kedvesen. Hagyjon ide. Az lesz érdekel. Köszönjük szépen, köszönjük. Az lesz érdekel.